Gyerekek, ugye valamelyik nap beszélgettünk arról, hogy mostanában a fiatalok kit kedvelnek. Én már nem emlékszem arra, hogy jött szóba, csak tudom, hogy ezen a héten vagy a múlt hét végén valahogy azon filózgattunk, hogy ugye nekünk kik voltak az idolok régen, és hogy a mostani fiatalok Justin Bieber, meg Zac Efron, meg magyar viszonylatban SP, meg ilyenekre buknak. És hogy mi már ugye így közel a 40-hez, vagy már ugye túl a 40-en, hagyja csak. Nem mindegy. Ismerjük-e ezeket a fiatalokat? Tudjuk-e, hogy kikről van szó? Rengeteg olyan nevet kaptunk, akiről mondjuk meg őszintén fogalmunk nincs, hogy ki. Ugye? Hát nem nagyon tudjuk. Már hogy melyiket? SP-t? SP-t azt még tudtuk. HT3, de hogy például Zac Efron, nagyon sok olyan jött, akit én már annyira nem ismerek, de megnyugodtam, hogy ti se. Na most utána néztem picit ennek az SP-nek, gyerekek, az a helyzet. Ráállítottad az embereimet? Ráállítottam az embereimet, ügynököket állítottam SP-re, és hát csodálatos szösszeneteket találtam tőle. Úgyhogy ha valaki nem tudja ki az SP, akkor most az ő, hát hogy is mondjam, szövegvilágából szerintem jobban megismerheti őt. És rájöttem arra, hogy különböző közösségi oldalakon a dalok szövegének értelmezése elképesztő őrületet vált ki emberekből. Tehát csoportok alakulnak, akik dalszövegeket elemeznek, és hát behoztam nektek Hient, hoztam nektek Nikuja Szonyát és Szecsődi Karcsit. Hien, meg azt hiszem, igen, ugye? Igen, őt még be tudtam azonosítani. Nikunya, vagy Vikunya Szonya és Szecsődi Karcsi, hányszor mondjam, vannak hiányosságai. Ezek szerint nekünk is, mert nem tudtam, hogy ki. Olyan, mint egy ilyen Vikunya Szonya és Szecsődi Karcsi. Küja, úgy kell mondani, hogy Küja Szonya. Ja, nem Vikunya. Nem Vikunya. A Vikunya egy állat. Nem Vikunya, akkor Nikuja Szonya. Szecsődi Karcsi, hányszor mondjam? SP Bánt, ez is egy dalszöveg. Csak hogy közelebb hozzam hozzátok azt a világot, amit már elvesztettetek. A 20 évesek világát. 20 évvel ezelőtt. Egy 20 évvel ezelőtti világot. Melyik dal szövegét szeretnétek egy kicsit jobban megismerni? Sipos Petiét, alias SP-jét. Na figyeljetek. SP Bánt, ez az egyik dalának a címe, az SP Szólj rám, az pedig a másik dalának a címe. Melyiket akarod? Hát a Bánt. Bánt. Legyen a Bánt. Vagy hogy érzed, jobb a Szólj rám? Szenzációs szövegeket találtam. Elképesztő. Biztos akkor értem, amikor elbukott valami kommentet. Vagy... Figyelj, csak hogy hogyan tudjuk ezt értelmezni. Igen. Szólj rám, kérlek, ha mást érzel, mint rég. Igen, ez ugye az elmúlás, tehát hogy a szerelemből jönnek kifelé. Igen, ha már nem jön össze. Igen. Hisz minden, ami szép volt, eltűnt. Nem kell, hogy szoríts, hisz elmúlt már a tél. Nem kell, hogy szoríts. Nem kell, hogy szoríts, hisz elmúlt már a tél. SP télen fázik. Nem, ez kinek írt egy zokninak? Nem a garbója. És minden, amin együtt mentünk át. Tehát nem kell, hogy szoríts, hisz elmúlt már a tél, és minden, amit együtt mentünk át. Ő SP, gyerekek. Aha. Erős képzavar van benne. Mi az az SP? Sipos Peti, Schmidt Pál. Ezek lehetnek. Schmidt Pál, igen. Na figyelj. SP Bánt. Én többet nem kérdem már, hogy ki volt az a fiú, kinek az arcát nem ismerem. Na, ennek szerintem adjunk még egy esélyt. Ugye, hogy kell idő ezt elemezgetni? Én többet nem kérdem már, hogy ki volt az a fiú, akinek az arcát nem ismerem. Tehát, hogy ki volt, annyit tudunk róla, hogy srác, de még nem találkoztam vele, igen. Vagy csak háttal állt. Hiába magyarázod, úgyse hiszek neked, többet vissza ne gyere. Miről magyaráz a fiúról, akit nem ismertem föl? Igen, és ne gyere vissza többet. Miért nem lehet őszintén ezt, ennek rossz vége lesz, többet nem bízom benned. Hiába keresem már, eltéptem a képeket, amiken együtt voltunk rég. Egy fiúval. Egy fiúval. Tehát SP a fiúk felé orientáló. Nincs ezzel baj, csak kérdezem. Tehát SP egy olyan fiúval járt, akit nem ismert, az arcát se ismerte. Nem, szeretett volna járni egy sráccal, akit viszont csak háttalálva látott. Kérdezte az aktuális partnert, hogy ez meg ki ez a fickó, ezt még nem láttam. Na, mondd már meg, különben baj lesz, nem érted? Mondd el, különben eltépem a régi képeinket. Na jó, te akartad. Na figyelj, most megkapjátok a legdurvábbat. Hien. Ő is egy olyan, aki ugye a fiatalok kedvence, és hát szeretik. Hien? Hien. Hien honnan? Hien. Laoszból? Hien Laoszból, Burmából, Kambodzsából, igen, Tájföldön. És bárcsak ott lennék egy elzárt szigeten, mert ez a szerelem biztosra vehetem. Elzárt sziget? De mondd, megvan-e még a haba kedvenc sütimen?
Vagy mondd meg, mi a nevem. Szigeten. Na figyelj, hogy Elzárt szól ez sziget. dalban? Várjál. Hagyd a szigetet. Azt még tudod értelmezni. Én szeretném értelmezni. Ez valószínűleg az Árpád híd felújítása idején készületett ez a dalszöveg, és a Margit szigetről szól, ahol van a kedvenc cukrászdája. Nem tudod bejutni a cukrászdába, nem jutott be a szigetre. Na figyelj, Ez a hiendal? ez a hiendal, igen. Figyelj, 35. Figyelj, zseniális. Tehát lány. És ez bőven elég. Ez a szigetes. Csak ott lennék Itt van. egy elzárt szigeten, mert ez a szerelem biztosra vehetem. Figyelj, most. De mondd meg, van-e hab a kedvenc sütimen? Mondd meg, mi a nevem? Meseszerű kép, csak egy kicsit. És Hát ő. Hát zseniális, gyerek. Mondd meg, van-e haba kedvenc sütimen? vagy mondd meg, Óriási. mi a nevem. Óriási, komolyan mondom. Mondd meg, mi a nevem. Na ez volt hien. És arra jöttem Egyébként rá, egy nagyon helyes csajról van szó, hát a szöveg az kicsit karcsú. hogy ebben a szakmában senki nem ismer senkit, ugye a fiatal énekesek közül, mert mindenkinek arc és névmemória problémája van. Ugye? Tehát hien egy nevet keres, a sajátját leginkább, SP pedig egy ismeretlen férfi arcát. Igen. Nagyon fura, nagyon fura. Kedvenc Figyelj, süti, van- kedvenc sütimen. Ja, felejtsd, nem tudod megemészteni, én ezt most Dehogy már nem. azért órák óta. Szerintem ez egy banánflip. Figyelj. Nikunya, Szonya, Szecsődi, Karcsi, hányszor mondjam, ők szintén ugye ikonok, vagy hát legalábbis olyan sok fiatal szereti őket. Ó, megláttam, nekivágtam, nagyon vártam, elámultam. Tagold jobban. Kisártatlan át is vágtam, megsajnáltam, jól átrágtam. Átrágtam. Jól átrágtam. Rögtön láttam, már megbántam, rá is fáztam, úgy megjártam. Nem hiszed Ők el. az Alma zenekarral együtt lépnek föl időnként Az Alma gyerekrendezvényeken? zenekar, Megutáltam, már lezártam, igen, gyorsan, nagyon gyorsan. Nem hiszed el. Igen, gyorsan, nagyon gyorsan. Régen gyerekek azért a Forever Club azért énekelt valamiről. Tudtam, hogy legalább nyár van, bikini van, megyünk a Balatonra, jó csajok, ugye? Hát Így azért van. úgy tudtad hova tenni, hogy valamiről Csak szól. egy bugyi jutott. Na de megláttam, nekivágtam, nagyon vártam, elámultam. Kisártatlan át is vágtam, megsajnáltam, jól átrágtam. Ez biztos Mi ilyen ő, egy pocok? felelgetős. A Szonya meg a Mi, egy Karcsi hód? között. Na megmutatom neked, hogy ez dalba hogy néz ki, mert dalba sokkal jobb, csak előtte szeretnélek benneteket egy kicsit bemelegíteni. Rögtön láttam, már megbántam, rá is váztam, úgy megjártam. Tam, tam, tam. Figyelj, megtaláltam. Szonya és Karcsi, Nikunya, Szonya. Ő Nikunya? Nem akarom rosszul mondani. Küja. Küja? Na jó, hagyjuk. Küja, Szonya? Igen, Küja Szonya. Honnan? Finnországból? Nem, Afrikából. Na jó, így szól a daljuk. Figyeljetek. Mi van? Mi van? Indul a dal. Semmi, én látok itt dolgokat. Jobban tennéd, ha elhúznál innen nagyon gyorsan. Mondom gyorsan. Hidd el, kérlek, nem kérdélek, csak mert tudom, hogy ez így nem jól van. Figyelj, Nagyon nem jól mindjárt jön a mi van. részünk. Hogy mondjam, hát el neked, hogy végre megértsd ezt, hogy hidd el, jó lesz. Nagyon jó lesz. Ez is jó azért. Hidd el, kérlek, hagyjál véget, csak mert látom, hogy ez így nem jól van. Figyelj, most jön, megláttam, nekivágtam. Figyelj. Megláttam, megkívántam, nagyon vártam, elámultam, kis ártatlan, át is vágtam. Most jön az átrágtam. Megsajnáltam, jól átrágtam, rögtön láttam, mert megbántam, rá is fáztam, úgy megjártam, megutáltam, már lezártam, igen gyorsan, nagyon gyorsan. Na jó, elég ebből tényleg, mert Hol van ebben a Dunának mennek. Szecsődi Karcs? Miről énekelnek? Meg tudtátok fejteni? Nem. Nem. De miért nem? Hát nem figyeltek? Az a baj, hogy nagyon figyeltünk, de egy picit nehéz. Megláttam, nekivágtam, nagyon vártam. Fogalmam. Ez az át is rágtam, ez olyan fura benne. Jó, van még egy másik. 3OY. Tudjátok, hogy kik ők? 30Y. Ja, Igen. de hülye vagyok, bocs. Jó, ezt hát nem bocsánat. tudni, Na jó, tényleg. 3OY. Nekem sokkal izgalmasabb, mint 30Y. Hát ez bárki tud. A 3OY, azt fejtsd meg. Hát ott azért vagyok. Na mindegy. Felhő. Igen? Ha, ne beraktak gésagolyóit. Felhő. Ja, na jó, ez a baj. viszonylag értelmezhető rész a szövegnek. Jó, oké. Vagy ez már? Nem tudom, én nem ismerem ezt a Rögtön a dalt. második verszakot is mondod. Borítsd el a napot, árnyékot vetek rá, hozzá le csillagot, borítsd el a napot.
Árnyékot vetek rá. Most nem ismétlem magam, ez a dalszöveg. Hozzá le egy csillagot. Most még mindig nem ismétlem önmagam. Igen. Tudod mit? Teszek rá. De kemény. Vess tök magot elé. Ő meg csillagot talál. A héja vagyok én. Vess tök magot elé, ő meg csillagot talál. A fénye vagyok én. Na, ez zenében akarom. Hát ennyit erről, gyerekek. Nem tudjátok értelmezni. Nem tudom, hogy ez megvan a zenében egyébként. Én már nem merem leadni. Ez már nem a mi generáció. Ugye, hogy ez a világ elment mellettünk kicsit? Egy picit igen. De tök magot szórtam elé. Igen. Jó, nem tudod értelmezni, csak meg akartam mutatni. Ugye van egy, érted, ha csavarsz rajta egyet, akkor... Ugye mindig azt mondjuk, hogy nekünk muszáj fiatalnak maradni, nem vagyunk öregek, még nálunk idősebb emberek se öregek, csak hogy tartsuk a lépést a fiatalokkal, értsük az ő világukat. Úgyhogy kiosztom majd ezeket a dalszövegeket, és elemezgessétek otthon. Jó? Hogy miről szólnak. Jó. Ebből tudtam felkészülni. Nekem mindig az volt a fontos egy dal esetében, hogy tudjak azonosulni a szöveggel. Én attól a pillanattól kezdve tudtam szeretni, tudtam rajongani ezért a zenekarért. Jó, nyilván itt is ebben hogy mondtad, 3Y dalban is, például a 3Y dalában is van olyan rész, amivel tudok azonosulni, a Tökmag, de hogy egyébként így, tehát nehéz. Én nem tudom, hogy tudnak értük rajongani úgy, hogy nem tudják, hogy miről szól a szöveg. Igen, ez egy picit nehéz. Na jó, ezt csak meg akartam nektek mutatni. 2 perc múlva pontosan 9:30, nem sokára hívjuk a nap hallgatóját, és megmutatjuk, hogy mik történtek velünk, vagyis nem sokára jövünk a nap legjobb pillanataival. Szép reggelt kívánunk mindenkinek, 9:30 múlt 2 perccel, gyerekek, rengetegen védik meg SP-t, és háborodtak fel azon, hogy mi miért értelmezzük ezt a szöveget. Nagyon sokan azért azt írják, hogy közben kicsit lehajtottak az útról, annyira röhögtek ezeken a szövegeken, de hát nyilván a fiatal generáció ezt személyes támadásnak veszi, és az SP, vagy az SP-t szerető tömegek pedig hát készülnek megrohamozni a pénzverdét, és visszafoglalni állásaikat, és bennünket pedig hát égő kereszten kivinni. Gyerekek, mi nem SP-t akartuk bántani, egy jelenséget mutattunk be, hogy mennyire távol vagyunk már ezektől a fiataloktól, de hogy újra fel kell venni majd a fordulatszámot 8-10-12 év múlva, ismernünk kell, hogyha a gyerek hazajön, és mond valamit, akkor tudjuk, hogy miről énekel, nem? Nézd, ha a rajongói hasonlítanak SP-re, akkor azért nagy veszélyben nem vagyunk. Hát bármi van, ha ide jönnek, az egy 20-25-öt magammal viszek. Amekkora gyerekek ők, ezek az emós, fekete hajú, ilyen kis helyes, ilyen kis szótlan fekete körmű gyerekek, hát bármi van, azért egy párat magunkkal viszünk, nem? Azt hiszem, és amíg leteszed azt a kapucsinót, amit kortyolgatsz, akkor 2-szer ennyit is.